Sziasztok! Ez nem egy hangszóró, de nem ám legkevésbé sem, hanem egy kocka, amin vannak USB és RJ45-ös csatlakozók is, és hamarosan ki fog derülni, hogy mi ez, de menjünk egy picikét visszább. Szóval, ha megnézzük a csomagolást, egy ilyen fóliába csomagolt dobozt kapunk, és a legfontosabb információkat megtaláljuk a csomagoláson. Ez egy Intel N150-es processzor, ami benne található, erről már volt szó a csatornán. Nem fogja letépni az agyadat, de egyébként általános célú használatra, tehát ha mondjuk desktopról beszélünk, akkor teljesen alkalmas egy ilyen böngészős, netezős irodai gépre. Gyengébb játékokat is azért el lehet rajta játszogatni, tehát nem gamer PC-re való, cserébe viszont nagyon keveset fogyaszt. Aztán látjuk, hogy 12 GB memória, tehát RAM van benne, 64 GB eMCC tárhely, és hát 2 TB storage, amit találunk, és azt mondja, hogy 250 volt, 1,5 amper, de majd ezekről mind fogunk részletesen beszélni, most azonban bontsuk ki a csomagot. Gyertek közelebb. Szokásos módon brutálisan széjjel tépjük a csomagolást, és nézzük, hogy nyílik. Így nyílik. Legalábbis én így ki fogom tudni nyitni. Oké, kicsúsztattuk ebből a külsőből, és itt pedig lehúzható a teteje. Találunk egy user manuált benne, ami tulajdonképpen elég részletes, legalábbis azt a részét megnézve, hogy hogyan lehet csatlakoztatni, és hogyan lehet szétszerelni ahhoz, hogy bővítsd az eszközt, mert ki fog mindjárt derülni, hogy ez micsoda. Itt van maga a kocka, aminek van súlya. Tehát ez egy súlyos darab, és ezen kívül a csomagolásban pedig találunk benne egy HDMI kábelt, ha minden igaz, így van, egy HDMI kábelt találunk benne, és egy 220-as tápkábelt találunk benne, európai szabványút, és nem találunk benne tápegységet. Azért nem találunk benne tápegységet, mert nincs hozzá tápegység, és azért nincs hozzá tápegység, mert benne van a táp magában a kockában, tehát a súlya egy része az valószínűleg annak is köszönhető, hogy hát benne csücsül a táp a belsejében, viszont így tulajdonképpen mindössze be kell dugjuk, és kész. Tehát nem kell hozzá még külön tápot kerülgessük, rugdossuk, gyűjtse a porcicákat, hanem egyszerűen fogjuk, bedugjuk. Ha megnézzük ezt a csinos kockát, akkor az első pillantásunkat hátulra kell vessük, ahol találunk 2 darab Ethernet portot, RJ45-ös csatlakozót, mielőtt még valaki megszól egész pontosan, és amin egyébként rezes Ethernet megy, és tudjátok, a veszőparipám a 2,5 giga, és ezek 2,5 gigások, tehát manapság már nem szeretem, hogy ez közön csak gigás csatlakozók vannak, Cat5-es kábelezéssel ugyanúgy használható a 2,5 giga, úgyhogy az én szempontomból ez egy fontos dolog, hogy van rajta HDMI csatlakozó, van rajta USB, talán hátul 2.0, elő viszont 3.2-es, és van rajta szintén egy 10G-s sebességet tudó USB-C-s csatlakozónk is, mármint a csatlakozó formátuma kialakításáról beszélünk mindössze, és egy bekapcsoló gomb, illetve itt pedig státuszledeket látunk. Az alján láthatunk szellőzőnyílásokat, valószínűleg ott szívja be a levegőt, és a tetején szintén látunk egy nagyon csinos szellőzőt, feltehetően ott távozik belőle a meleg levegő, és hogy mondom, ennek az egész kockának így nagyon jó kis súlya van. Szóval miről is van szó? Ez itt a Beelink Mi Mini, ez a dobozka, és hát a méretek, meg a méretarányok érzékeltetése céljából mellette van a laptopom, amin egyébként meg fogjuk nézni a gyártói specifikációkat, és ha feljünk a gyártó oldalára, akkor azt látjuk, hogy a fehéren kívül van ebből egy ilyen szürkés, és van egy szerintem nagyon vagány ilyen türkiszkék, vagy türkiszöld, kinek hogy tetszik jobban. Nekem az a szín bejövős, nyugodtan lehet küldeni eszközöket vadszínekben is tesztelésre, nekem az bejön. Ha megnézzük itt, ők itt már a címmel azt mondják, hogy Storage NAS mini PC, ez már árulkodó lehet, hogy ezt hova pozícionálják ezt az eszközt, meg mi ezzel a cél, de majd mindjárt látni fogjuk. Tulajdonképpen ez egy olyan mini PC akar lenni, ami azért inkább egy NAS.
Tehát ha nagyon akarod, akkor elpazarolhatod, hogy mini PC-nek használod. Feltetően van is rajta egy előbb telepített Windows, azt majd megnézzük. De őszintén szóval én ezt sajnálnám ellőni egy mini PC-nek, de egy irodai mini PC-nek egyébként használható, főleg ha valami olyan igényed van, hogy egyébként nem kell hatalmas processzor teljesítmény, de háttértárból meg mondjuk irgalmatlan mennyiségű háttértárra van szükséged. Ki fog mindjárt minden derülni. Ha egy picikét lejjebb görgetünk, akkor itt láthatunk ilyen árulkodó ábrákat, és azt mondja, hogy akár 24 terabájtnyi tárhelyünk is lehet, ez úgy jön össze, hogy 6 darab M2-es foglalatú SSD-t lehet beletenni, darabonként 4 tera maximális kapacitással, 6x4, 24. Emlékeim szerint PCI Express 3, amit ő támogat. 12 giga memória van benne, DDR5, és hát ahogy mondtam, 2,5 gigás csatlakozók, 64 gigás belső tárhely, és ez a bizonyos N150-es processzor, de hagyjuk is a marketinget, csattogjunk rögtön a specifikációkhoz, még a méretekről, egy híján 100 minden irányban, tehát 99x99x 99 mm-es ez az eszköz, és hát itt jönnek a számomra érdekesebb dolgok, mert maga a gyártó is itt feldobja a labdát, hogy Proxmox, vagy ESXi. Hát én az ESXi-t ismert okok miatt most már dobnám, egy másodpercet nem bízok meg bennük, tudjuk, mi történt itt az áremelések kapcsán, illetve NAS rendszert is lehet rá telepíteni, média szisztemet, de igazániból fölmerült még itt a dokumentációban, hogy akár ez szoftver router is lehet, és valóban tulajdonképpen rá tudsz telepíteni egy szoftveres routert is, bár arra talán megint egy picikét túlzás, ha csak arra használod önmagában. A specifikációk, mert minket ez érdekel. Gyakorlatilag 3.2-es USB, 2.0-as USB, 2,5 gigás LAN található rajta, és Wi-Fi 6-os csatoló van benne, Wi-Fi 6 képes, egy AX101-es van benne, 5.2-es Bluetooth. Én azt mondom, hogy lássunk neki, durrantsuk be, nézzük meg először, hogy ha ezt csak így bedugjuk, és felbútolunk vele, mi történik. Valószínűleg egy előtelepített Windows fog indulni, aztán van ám itt nekem pendrive-om előkészítő arra, hogy kicsikét jobb célokra is használjuk. Bekábeleztem a kis kockát rendesen, kapott egy billentyűzetet, egy egeret, egy tápot, és a monitor kimenetét ezen a laptopon veszem. Amit hallotok, bugást, ez a laptopból jön. Kapcsoljuk be, nézzük meg, mi történik. Valahol az elején van a bekapcsológom, íme, itt elkezdett világítani egy lámpa. Amiről még nem volt szó, hogy ugye ebben van egy SSD, és ez a Crucial gyártmánya, és a Beelinknek és a Crucialnek ez egy ilyen közös projektje. Gyakorlatilag, ha ezt elővásárolod, vagy megvásárolod előtelepítetten, akkor egy Crucial SSD-t kapsz bele, és azt mondják, hogy bár sokféle SSD-vel elműködik, de a javasolt az a Crucial által szállított SSD, ugye azzal van leginkább a rendszer optimalizálva és tesztelve, természetesen bármilyen más SSD-t bedughatsz, ami egyébként megfelel a műszaki követelményeknek. Oké, gyakorlatilag ez a teljesen szokásos előtelepített Windowsos dolgokat látjuk, úgyhogy most végig is pörgetem a telepítést, nem fárasztok senkit azzal, hogy hát végigfussunk ezen a telepítésen, hanem majd utána jelentkezem. A doboz egyébként teljességgel csendes, ha ráteszem a fülemet, akkor hallani, hogy teker benne egy ventilátor, de dobozon kívül nem hallani. Az én laptopom amúgy is mindent elnyom a környéken, ahogy fúj benne a ventilátor, de ebből egyébként nem sok hang jön ki, úgyhogy eddig ezt nem nevezném egy zajos szerkezetnek. Nem fog feltűnni, ott van a szobában. Egy nagyon enyhe levegőáramlást érezni jelen pillanatban. Tényleg nyugtalan, azt kell, hogy mondjam. Ahhoz képest ezért ilyenkor szoktak pörögni ezek a mini PC-k, mikor itt a Windows beállítgatja magát, meg indulnak a frissítések. Ez ahhoz képest meglepően csöndes, meglepően keveset fúj, úgyhogy ez egy jó kezdet. És el is indult a telepített Windowsunk ezen a gépen, úgyhogy már is egy gyorsan körül tudunk nézni benne. Hát a magyar nyelvet ugye föl lehet utólag rakni, azzal én most nem húzom az időt, hanem nézzünk bele abba, hogy mit látunk itt a rendszer kapcsán. 12 GB RAM, N150-es proci, és egyébként egy Windows 11 Pro, ami aktiválva is van, tehát ezekkel sem szokott gond lenni, jó pár mini PC járt nálam,
benne szokott lenni a kulcs utána, tehát ha újra telepíted, akkor is újra aktiválja magát. Tehát ez a fele ismételten azt kell, hogy mondjam, hogy a szokásos és rendben van. Ezt az eszközt majd nem is ezért fogjuk szerintem szeretni. És hogyha megnézzük ugye itt az eszköz oldaláról, 3.1-es, 3.2-es USB vezérlő található benne. Ugye itt van a belső tárhelyünk, itt van ugye az SSD-nk, és igazániból még itt a network adapterek a lényegesek. Itt látható ugye a 2 darab már szokásos Intel Ethernet kontroller, 2,5 gigás, illetve a Wi-Fi 6-os adapter. Tehát tulajdonképpen ebben mind benne van, amit mondtak, úgyhogy ez tulajdonképpen így használható is. Elkezdünk ütni az F2-t meg a delete-et, és valamelyikre csak történik valami. Ugye a csík az a szinkronváltás. Hopp, ott volt. Oké, mindegy, bejött. Láthatjuk, hogy egy 2025-ös build dátummal készült ez az eszköz, tehát valóban egy friss eszközről beszélünk. Ott van bent a processzorunk, minket az érdekel, hogy miket lehet itt állítgatni, és ez bíztató, mert nagyon sok mindent úgy tűnik, hogy itt be lehet állítgatni ebben, úgyhogy milyen advanced settings van. Azt a hét kutyafáját, itt aztán bőven lehet tekergetni, ha valaki nagyon szeretné, úgyhogy Wi-Fi antenna gain control. Miket találunk ebben? Azt a 700-át. Jó, rengeteg tekergetni való van. A processzornál a virtualizációt akarom megnézni, hogy be van-e kapcsolva, de az gyárilag be is van kapcsolva. Tehát ez minket, ami leginkább érint. Ezt viszont bekapcsoljuk, nézzük még miket találunk, CPU, Power Management, elég rendesen finomra lehet ezt is hangolni, úgy látom. Úgyhogy ezzel rengeteg időt el lehet tölteni. Oké. Hardware monitor, megnézzük most jelen pillanatban 36 fokos a CPU, 42 maga a környezet, itt mondjuk elég meleg van, az tény, és a ventilátorokat is be lehet állítgatni, akár manuális módon is, de hagyjuk ezt most automatikusan. Egyről egy nyikkanás nem jön ki belőle, és az NVMe diszkünk is itt található, 2 terra, úgyhogy van bőven bővítési lehetőség, chipset, VTD támogatott. Jó van, ezen tényleg mindent fogunk tudni valószínűleg futtatni, amit szeretnénk. Minden szükséges dolog megvan. Secure boot is. Én azt mondom, hogy csapjunk bele a levesbe. Már egy kicsit emberközeli processzorértéket kapunk. Nem fogjuk megvárni, hogy teljesen lenyugszik a gép, mert így közelebb leszünk a valós élethez, hiszen egy Windows-os gépen úgyis mindig történik valami, vagy a Windows Update fut, vagy a ransomware-ek a háttérben, úgyhogy valami mindig történik, úgyhogy én azt mondom, hogy ezzel a terheltséggel most indítsuk el, nincs azért már 100%-ban kihajtva, úgyhogy nézzük meg, hogy mit fogunk mérni, mellé fogjuk azért tenni természetesen a processzor használatot is, ami most ennek körülmére egy picit följebb száguldott, de azért látni fogjuk, hogy mire számíthassunk. Indítsuk el. Ki fog feküdni 100%-ra, ez természetes, de mi Isten igazániból a sebességre vagyunk kíváncsiak. Végére értünk a tesztnek, nem mondom, hogy letépi az arcodat, de tulajdonképpen amire kell, arra ez elégséges. Egyrészt, ha ezt egy desktop mini PC-nek akarod használni, ezzel a processzorral, ez a sebesség, ez teljesen párban van, nem igazán lehet ebből sokkal nagyobb sebességből profitálni ezzel a processzorral. Másrészt, ugye ezen 2,5 gigás csatolók vannak, az azt jelenti, hogy ezt a sebességet a 2,5 gigás csatolóval ki tudod kényelmesen szolgálni, úgyhogy igazániból ott sem lesz ez szűk keresztmetszet, úgyhogy én azt mondom, hogy ezekkel az SSD értékekkel teljesen elégedettek lehetünk. Nézzünk még egy kis sebességet, ha már itt járunk, csak ne menjen aludni. Aki már régóta a csatornán van, az tudja jól, hogy itt fut nekem konténerben
Docker konténerben egy OpenSpeed tesztem. Megnézzük először Wi-Fi-n, hogy milyen sebességet mérünk. Itt egy olyan egész jó Wi-Fi jelszintünk kell, hogy legyen. Úgyhogy én azt gondolom, hogy egy viszonylag normális sebességet kell kapjunk, még Wi-Fi 6-os viszonylatban is. Meg lesz ez az 500 megabit, én azt gondolom. Hát, majdnem meg lesz az 500 megabit. Akkor úgy mondom, hogy majdnem megvan az 500 megabit. 469, és upload irányban is. Na, meg lett az 500 megabit, de a végére csak nem lett meg. Tehát nagyságrendileg ilyen értéket kapunk, ez szerintem egy teljesen jó érték, ahhoz képest, hogy itt milyen jelszintünk van, és milyen eszközről beszélünk, úgyhogy persze komolyabb eszközökkel ennél magasabb sebességet is ki tudok itt hozni, de én azt gondolom, hogy az 500 megabit ez egy teljesen real. Annál is inkább, mert ugye a processzor is hát közben láthatóan kifekszi a 100%-ot, tehát nem igazán lehet ebből többet kihozni. 500 megabit. Hozok egy vezetéket, és megnézzük a 2,5 gigás portot, hogyha bedugom, akkor azzal mit fogunk mérni. Jöjjünk ezzel a madzaggal, ugye a túloldalt egy 10G portba vagyunk bedugva, maga a NAS-unk, amin a Docker konténer fut, szintén egy 10G portba van bedugva, úgyhogy a mi hálózatunk biztos, hogy ebben a sztoriban nem lesz szűk keresztmetszet. Tiltsuk le a Wi-Fi-t, én azt mondom, meg is érkezett a vezetékes hálózat, és nézzük meg, hogy vezetékes hálón mit mérünk. Indítsunk egy újabb tesztelést. 2,5 gigás Ethernetből nagyságrendileg ki fog jönni. Picit talán szűkösen, de azért kijön. Hát legalábbis Windows alatt szűkösen, elképzelhető, hogy Linux alatt kicsit takarékosabban működik a dolog, és nagyobb sebességeket is el tudunk érni. Az látszik azért, hogy valószínűleg a 2,5 gigás portot nem biztos, hogy érdemes összevonni 5 gigára, mert azt valószínűleg már a processzor nem fogja tudni elbírni. De azért tartsunk még egy mérést, mert én azt gondolom, hogy szerintem ebből azért illik kijönni a 2,5 gigának. Egy mérés, ugye nem mérés, 2 mérés, sem mérés, de úgy látom, hogy ez itt is inkább csak 2,2 körül leszünk download irányban, upload irányban egy picikét több. Ott meg lesz a 2,5 giga. Jó, tehát ez a kvázi kihajtható belőle a 2,5 giga. Nézzük meg esetleg a másik portot is, ha már egyszer úgyis van rajta 2 darab port, nézzük meg, hogy a másik porttal mit mérünk. Hát hasonló értéket kapunk egyébként a másik oldali Ethernettel is, és most már egy picikét, ha ide teszem a fülemet, akkor hallom jobban a fújást, de ez minimális, és melegedést nem igazán érezni, kivéve itt ezen a ponton, tehát a hátsó csatlakozóknál itt földül, a hátoldalon, ahol a csatlakozók vannak itt földül, de minimális. Tehát azt mondom, hogy ez langyosodás. Jól van, ezt kiteszteltük. Én azt mondom, hogy végre szétszedhetjük. Van itt néhány gumiláb, ezeket kell kiszedni innen az aljából, és akkor hozzáférünk a csavarokhoz, amiket kicsavar, ezek nem csak bele vannak rakva, hanem bele is vannak ragasztva. Azt érzem, ettől függetlenül ki lehet őket szedni, úgyhogy ez nem probléma, és 4 darab csavar fogad minket, talán csillag, ha jól látom. Itt a jól láttamon van a hangsúly. Hát íme maga a kocka kibontva, az itt látszódik, hogy ugye itt van egy klasszikus gombelemes megoldás, itt pedig ugye a Wi-Fi adapterünk. Fóliaantennákat kapunk ebben így, de a szokásostól eltérően jóval nagyobb fóliaantennákat kapunk, és itt vannak körbe az SSD-k rögzítési helyei, ide lehet fölrakni 3-at erre az oldalra, és 3-at pedig erre az oldalra, és hogy a matrica figyelmeztet is minket, hogy mielőtt fölraknánk az SSD-t, ezt szedjük ki belőle, és hopp, nektek így nem lesz fejjel lefelé, és látható, hogy Crucial SSD van ebben az eszközben, méghozzá egy P3+,
sorozatú. Szinte egy alumínium tömbből van úgymond idézőjelben kifaragva az egész készülék, mert hogy itt körben bordák vannak, és középen pedig ugye a ventilátor, ez egy nagyon jó kis felépítés, gyakorlatilag a kémény hatást erősítik, megy föl a meleg levegő, megy ki, és itt oldalt találjuk meg benne a tápegységet, tehát tulajdonképpen a 220-as tápunk is itt van rajta, és ő is ide tudja leadni a meleget, úgyhogy ide adja le mindenki a meleget gyakorlatilag erről az eszközről. És ugye, ha megnézzük, 12 volt, 3,7 ampere a maximális terhelhetőség ennek a tápnak, fölkerekítve 4 amperre, az azt jelenti, hogy 48 wattnál biztos, hogy kisebb a fogyasztása, akkor is, ha vérbe hajtod az egészet, de ugye az ebben lévő processzorok azok nagyon-nagyon keveset fogyasztanak, tehát tulajdonképpen, ha nem hajtod vérbe, akkor egy nagyon kis fogyasztású és láthatóan csöndes kis eszközöd lesz, úgyhogy ez mindenképpen arra azért kiállt, hogy ebből vagy egy NAS, vagy egy ilyen kis otthoni kis szerver legyen ebből a készülékből. Mindjárt megnézem, hogy találok-e itthon még valami fölösleges M2-es SSD-t, és akkor ezt bedugjuk. Ugye be vannak számozva, bár ez itt a 4-es helyen van, nem pedig az 1-es, 2-es, 3-ason, úgyhogy nem tudom, hogy ez valójában mennyit számít, hogy hova van beszámozva, de úgy tűnik, hogy bárhova lehet dugdosni, ez nem zavar senkit. Ami egyébként valószínűleg tényleg így van. A bővítés pofon egyszerű, fogjuk, leszedjük a fóliát, ha már egyszer ide volt írva. Nekem most csak más márkájú SSD-m van, úgyhogy kénytelen vagyok megbecsteleníteni, abból kell dolgozni, ami itthon van. Fogjuk az eszközt, zúgy, így fordítjuk, hiszen csak így fog bepasszolni, és úgy pedig marad a hűtés. Szépen föl is fekszik oda, főleg akkor lesz hűtés, hogyha leszedjük róla a papírt, ami rajta van, az SSD-n, és már be is üzemelhetjük. Puding próbálja az evés, adjunk neki egy pendrive-ot, és nyomjunk be egy bekapcsoló gombot. Papám! És várjuk a képet. F7 volt emlékeim szerint a boot menü, így van, kaptunk is egy boot menüt, és akkor flash disk. Grafikus telepítő, bár ahhoz akkor egy egér sem ártana, úgyhogy ahhoz egy USB-C-s átalakító kellene, ami viszont nincsen kéznél, vagy egy USB elosztó, hiszen most egy picikét szűkös a rendelkezésre álló USB csatlakozók száma ebben a konfigurációban, úgyhogy inkább indítsunk el egy szöveges telepítőt. Ne szivassuk magunkat. Föltelepíthetnénk ide is, de ez rossz ötlet lenne, hogyha a belső tárhelyére akarnánk telepíteni. Nézzük, miket látunk még. Látjuk az általam bedugott SSD-t, és látjuk a vele együtt érkező Crucial 2 terás SSD-t, úgyhogy én azt mondom, hogy akkor most használjuk fel a mi SSD-nket erre a célra. Most nem rédezünk értelemszerűen, beállítjuk az országot Magyarországra, és az összes többi beállítást elvégezzük. Majdnem Honduras lett. Adjunk neki egy jelszót, ami a szokásos teszt 1, 2, 3, 4, 5, 6, és teszt 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ezzel ellenőriztük, hogy a Z és Y az jó-e, nehogy későbbiekben ebből gondunk legyen. Z és hát itt lehet kiválasztani a management interfészt, hogy melyik legyen. A két fizikai adapter, vagy pedig ugye a Wi-Fi, de hát a Wi-Fi adaptert azt így ebben a formában nem tudjuk használni. Mindjárt beléje dugok egy madzagot, azt mondjuk, hogy legyen ennek az IP címe a 30.112, azt biztosan tudom, hogy éppen szabad, és a 30.1 a gateway-jünk, és ugyanez a névszerverünk is, 192, 168, 30.1. Durrancsuk. Jó lesz ez így? Jó lesz így.
addig hozok egy vezetéket. Fölcsapom közben a laptopomat, hiszen előbb-utóbb majd el fogjuk érni őt a menedzsment felületen. Na most ez a memória azért nem kevés, ami benne van egy otthoni kis laborkörnyezetnek, és bár a processzor sem túl acélos, de azért egy-két Linuxos VM-et simán el tud vinni ez a történet. Ha pedig nem VM-be gondolkodunk, hanem konténerekbe, akkor azért jóval többet. Persze attól függ, milyen jellegű konténer, milyen jellegű VM, ezt azért mindenkinek a józan belátására bízom, hogy így mit ért ez alatt, amire én gondoltam. Indítsuk újra, húzzuk ki a rossz helyen nyomtam a rögzítőgépen, hogy ott a kép, aztán mindig oda nézek. Indítsuk újra, és nézzük meg, hogy hát elindulunk-e. És ezen a címen már is valami van, reméljük, hogy a Proxmox, és azt mondjuk, hogy root, és ha minden igaz, teszt, 1, 2, 3, 4, 5, 6-os jelszót adtam neki, és már is bent vagyok az eszközön, és innentől fogva ő egy Proxmox szerver. Szerintem ez a legjobb dolog, ami történhet egy ilyen géppel. És ha megnézzük a CPU használatot, hát jelen pillanatban nagyjából ez a 0,07%-nál tartunk, meg 0,76%-os CPU használatnál tartunk, és hát bőven van szabad memóriánk is, gyakorlatilag 1,5 giga foglalt területünk, amit használunk a 11,45 gigából, tehát nagyságrendileg egy 10 gigányi memóriát szét lehet osztogatni a VM-ek között, konténerek között meg pláne. Nézzük. Ugye a hálózati interfészek között itt látjuk a 2 darab vezetékes interfészünket, tehát gyakorlatilag ezeket mind használhatjuk kedvünkre, illetve amit még jó lenne megnézzünk, az pedig, amire nagyon kíváncsi vagyok, mert hát előfordulhat, hogy szükségünk van erre a funkcionalitásra, bár nem túl gyakori, erről is volt videó a csatornán, rengeteg Proxmoxos videó volt a csatornán, akit érdekel, keressen rá ezekre a videókra, de az erőforrás mappingnál kíváncsi vagyok, hogy a pass-through az elérhető-e, és úgy tűnik, hogy elég sok minden elérhető. Például a hálózati adaptert is oda lehet adni valakinek pass-through-val, konkrétan egy adott VM-nek egy konkrét Ethernet vezérlőt, úgyhogy ez mindenképpen jó dolog, de szerencsés esetben például a másik SSD-t is oda lehet adni egy VM-nek. Úgyhogy ez tök jó, ez is megvan. Na nézzünk templéteket. Azt mondja, legyen egy jó kis Debian 12 standard, download, rántsuk le. Most nem célja a Proxmox működésének megmutatása ennek a videónak, hiszen rengeteg Proxmoxos videó volt. Csak annyi a cél, hogy kipróbáljuk ezt a frissen telepített Proxmox szervert. Meg is vagyunk, nagyon jó. Akkor hozzunk létre egy konténert. Azt mondjuk, hogy jelszó legyen 1, 2, 3, 4, 5, 6, és legyen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sikerült ugyanoda írnom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. És a hostnév az pedig legyen a test.locale. Rendben. Templétnek akkor az előbb letöltött Debiant. Használjuk Next. 8 giga. Elég lesz. Egy magot adunk neki, 512 meg a memóriát. Legyen. Oké. DHCP. Hadd menjen, hozzuk létre a konténerünket. És ha minden igaz, akkor itt van egy konténerünk, CT100 néven. Indítsuk el. És már ketyeg is. Tehát az első konténerünk már el is készült, és tudjuk használni, és itt vagyunk, be tudunk lépni. Root 1, 2, 3, 4, 5, 6.
és itt vagyunk bent, és ez egy működő konténerként itt létezik. Top! És ha megnézzük, ez gyakorlatilag CPU és memória fogyasztásban minimális növekedést jelentett, tehát azért mondom, hogy konténerekkel aztán itt szórhatjuk tele a Proxmoxunkat, azért ez átlagos konténerekkel mire elfogy, azért az idő. De dobjunk mellé akkor mondjuk egy uncloudot is, szintén konténer formában. Pörgessük meg egy picikét. Így van, letöltődött, hát azért ez egy picikét már egy nagyobb méretű template. De most fölmerült a kérdés, hogy miért nem NAS rakok rá. Azért nem rakok rá NAS rendszert, mert a csatornán volt több dedikált NAS rendszeres videó. Volt úgynevezett csirkevasra, házilag készítés csirkevasra, volt combos NAS-ra, mindegyik több részes volt, bemutattam különböző NAS rendszereket, aztán volt később is egy NAS rendszer, tehát legalább 3 különböző NAS rendszert már bemutattam, méghozzá mindegyiket több videón keresztül részletesen, úgyhogy azok közül 2 biztosan erre kényelmesen föl lehet telepíteni, de valószínűleg a harmadik sem okoz egyébként problémát, tehát akár mind a 3-at azok közül, tehát akit érdekel, nézze meg az erről szóló videókat, de inkább 2 mondanám azt, amelyiket erre föl lehet telepíteni. Viszont a Proxmoxot rá lehet tenni, akkor mindent rá lehet tenni, úgyhogy nézzük meg, adjunk megint egy jelszót, 1, 2, 3, 4, 5, 6, adjunk megint egy jelszót, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ez legyen a test 2, vagy legyen inkább a felhő.lokál, és azt mondjuk neki, hogy ennek a template-je az most letöltött uncloud, így van. Hát 8 gigánál azért egy picikét adjunk neki többet, most még így játszásiból is, 30 gigát, adjunk neki 2 kort, és hát adjunk neki 2048-at. 2048-at, ez sem olyan észreszedhetően sok, adunk neki, és DHCP-n kap ő is IP címet. Rendben van. Puty! Duráncsuk! És nem járom szünet után már itt vagyunk újból, szóval miután elindult a konténerünk, és beléptünk a root 1, 2, 3, 4, 5, 6-os jelszóval, amit ugye létrehoztunk, fogad minket itt a konfigurációs felület, ahol gyakorlatilag a webcím, ezen a címen el lehet érni az uncloud-nak a belépés felületét. Picikét itt kellett módosítanom a config fájlon, ennyit csaltam, mert ugye a domain név volt megadva valamilyen, nem is tudom, example, vagy valami ilyesmi domain név, én meg ugye IP nérem el, úgyhogy ezt a trusted domainba fel kellett venni a config állományba, de ez egy dolog. Itt van, működik, és be tudunk lépni, admin felhasználóval is, ha minden igaz, az erre a célra létrehozott jelszóval, az előbb, amit megcsináltam, be fogunk tudni lépni. És hát itt is vagyunk. Készen van a saját otthoni felhőtárhelyünk, ezen a kis dobozkám csücsül rajta, jelen pillanatban. És hát egy-két állomány mintaképpen rajta van, tehát természetesen fel tudok tölteni. Itt valami kép van, még egy kép, meg még egy kép, és a dokumentumok könyvtárban is szerintem van valami, így van, egy example ODT van benne, LibreOffice, ennyi. Tehát, hogy ezek vannak benne, de fel tudunk tölteni fájlokat, tudunk csinálni új könyvtárakat, meg tudjuk osztani a többiekkel, persze ahhoz kellenek többiek, aki jelenleg még nincsen, de létre lehet hozni több felhasználót, és akkor van egy otthoni felhőtárhelyünk, és miközben ez fut, vessünk egy futó pillantást arra, hogy állunk jelenleg, hát gyakorlatilag a CPU kihasználtság az 0,5%, meg 1,10, tehát nem túl sok a CPU kihasználtság, és már majdnem elértük a 2 gigányi memóriafoglalást a 11,4-ből, tehát vészesen fogy a memória. Persze elkezdjük használni, mert ez is többet fog enni, de azért látjuk, hogy ha konténereket kezdünk el használni, akkor azért mindjárt nem lesz olyan kevés ez az erőforrás, ami mondjuk egy Windows desktopnak hát határeset, tehát el lehet használni irodai gépként, de így szerintem sokkal hasznosabb a felhasználása.
létrehozok egy mappát, azt mondom, hogy teszt, és ebbe a teszt mappába pedig fel fogok tölteni fájlt, fogalmam sincs még, hogy mit, majd mindjárt a letöltések mappából körülnézünk, mi van ilyen nagyobb bacska valami, itt van egy 54 megás, legyen, töltsük fel ezt. És feltöltődött, és már is fönt van, ott van bent a saját tárhelyünkön. Amit egyébként ugye meg is tudnánk osztani, csak még nincs kivel, mert sajátunkon kívül más felhasználó nincs a rendszerben. Azt itt ugye a felhasználók alatt lehet fölvenni új felhasználókat, adminként ugye föl tudok venni, csoportot, adott esetben felhasználót is létre tudok hozni. Na, hát ez például egy lehetőség arra, hogy mondjuk egy saját fejlődő tárhelyed legyen, most még minden egyéb másra is tudod használni az eszközt, úgyhogy nem biztos, hogy csak egy NAS rendszert telepítenék rá, de ha neked valóban nincs szükséged másra, mint egy NAS-ra, akkor pedig keresd meg ezeket a videókat a csatornán, majd belinkelem a végén a lejátszó listát, ahol megtalálod, és akkor ott el tudod dönteni, valamelyiket esetleg rá akarod hákolni erre az eszközre, de ez ilyesmire alkalmas inkább. Szóval összegezve, szerintem ez a kis kocka, ez kockáknak tökéletes, mert ha nem vagy eléggé kocka, hanem ez a nagyon egyszerű user szintű, akkor ezt csak mini PC-ként fogod tudni használni. Ha viszont egy kis időt, energiát belefetszölsz, vagy már most is tudod, hogy hogyan lehet ráhákolni egy Proxmoxot, bármilyen NAS rendszert, vagy meg tudod nézni róla a videót a csatornán, akkor onnantól fogva nagyon sokféleképpen tudod használni ezt a kis kockát, és pont ezért, mivel SSD-ket használunk, a processzor sem egy energiafaló történet, beteszed a sarokba, ezt elketyeg szépen, míg hangja sincs, minimális, tehát 20 centire tőle már nem hallod, hogy búg, nem sok áramot fogyaszt, és tulajdonképpen egy otthoni labor környezetre, vagy amire egy otthon általában kell, nem Benji, nem rád gondoltam, hanem úgy az átlagembereknek, azokra kezd tökéletes. Sziasztok!